Úgy is lehet fényképezni, hogy az embernek lövése sincs még a fajról se, hogy mit fotóz, hiszen az esztétikai élményhez úgy is hozzá tud járulni, viszont én nem látok abban izgalmat, hogy a saját témámat nem ismerem. Még hogyha minden irodalmat elolvasok róla, mindent kigooglizok és kiwikipédiázok és minden etológussal beszélek, akkor is csak felületesen fogom megismerni ennek az állatnak az életét, hiszen nagyon rövid az az idő, amit együtt töltünk. Ha az egész életciklusát nézzük, a petétől a bábokon át a kifejlett állatokig, vagy a medve esetében, hogy nagyon ritkán figyeljük meg őket éjszaka, sokkal inkább nappal, nem tudjuk, hogy télen mit csinál a barlangba, hogyan neveli a bocsokat. A legkomolyabb etológusok is csak felületesen ismerik ahhoz képest ezeket az állatokat, mint ami a teljes etológiája. Minél jobban ismerünk egy-egy témát, annál jobban tudunk lépéselőnybe kerülni. Annál jobban tudunk tisztelettel fordulni felé, mert látjuk azt, hogy mennyire összetett és mennyire pici szegmens az, amit mi meg tudunk figyelni és be tudunk mutatni. Én Bencével úgy jártam, hogy sokkal hamarabb ismertem a képeit, mint Bencét, és nyilván én is amatőr természetfotósként kerestem a lehetőséget, hogy találkozhassak vele, meg hogy beszélgethessünk. Aztán egy időben az a szerencse ért, hogy a Gödöllői Nemzetközi Természetfilm Fesztiválnak zsűri tagja lehettem, és így részt vehettem ezeken a fesztiválokon, és az egyik fesztiválon ezelőtt, ha jól emlékszem, 4 évvel, de lehet, hogy van 5 is, Gödöllőn a Királyi Kastély parkjában volt kiállítva ez a kiállítás, ami itt a hátam mögött van. És hát az világossá vált előttem, hogy ennek a kiállításnak előbb-utóbb egyszer Szentgyőrre is el kell jönnie. Azt még akkor nem tudtam, hogy ez hogy tud megvalósulni, hogy ennek milyen költségvonzata van. Én ezekkel nem foglalkoztam akkor, pusztán hát az élmény megosztásának a vágya vezérelt, hogy akkor ezt nagyon sok itteni ember láthassa. Amikor a kiállítás ötlete megfogalmazódott, akkor nem tudtam még, hogy ilyen módon tesszük ki a közterekre ezeket a kollekciókat, de a cél volt, hogy adjunk valami újdonságot, mert rengeteg fotókiállításon szerepeltem már, és láttam, hogy mi hogyan működik, de akartam egy picit megfűszerezni azzal, hogy ne csak maga a képek legyenek kitéve, hanem legyen valami egyedisége, és ez abban tetőzött, hogy találtunk egy olyan installációs megoldást, amiben tematika szerint körbe tudtuk gyűjteni a képeket. Az általam legjobbnak ítélt kép az egy nagy méretben, látható a Paramának külső oldalán, majdnem 3x2 méteres méretben, belülről pedig a hasonló témából van egy kollekció. És igyekeztem a szövegeket is úgy összeválogatni, vagy úgy megírni, hogy az utca emberének szóljon, ne a fotós társadalomnak, hanem aki itt elsétál, vagy elmegy rollerre, vagy letámasztja a bicikliét és beleolvasgat, az kapjon egy érdekes adalékot, vagy etológiai szempontból, vagy a képkészítésének az érdekessége szempontjából, de mindenféleképpen megragadja a tekintetet ne csak a kép, hanem a szöveg is. Meg volt nagyjából az a néhány ezer felvétel, ami benne volt abban a kalapban, amit tudtam, hogy össze akarom válogatni, és ez volt a kihívás, hogy tudom őket úgy tematika szerint csoportosítani, és emiatt sajnos nagyon sok kép ki is maradt, amit szerettem volna publikálni, mert jónak tartottam, de nem fért bele semmilyen csoportba, úgyhogy kompromisszum volt az, hogy ez a 623 felvétel ez milyen módon kerüljön ide.
Azok a képek, amik itt nagyban szerepelnek, nyilván ezzel szerettem volna érzékeltetni, hogy mi az, ami közelebb áll a szívemhez. Mondjuk 10-re le tudnám szűrni viszonylag egyszerűen, de utána már 10 alá nem tudnék bemenni. Nem tudok kiemelni egy olyan képet. Persze van az a felvétel, amin a hangyák szerepelnek, és a világversenyt megnyertem vele első magyarként 2010-ben. A díj miatt, meg az általa kinyitott kapuk miatt egy örök élmény. Ráadásul egy olyan fotóról van szó, amire nem igazán készültem rá, nem a saját stílusomban készült, nem egy lesátras fotózás alatt készült el a felvétel, hanem egyszerűen megláttam egy érdekes jelenetet, és ott nagyon jól tudtam improvizálni. Az a jó ebben, hogy nem kell fotósnak lenni, nem kell hozzáérteni, megnézem, tetszik vagy nem tetszik. Tetszik, akkor jó kép, ha nem tetszik, akkor nem jó kép. És nem kell megmagyarázni azt, hogy ez mitől jó kép. Én számomra az már, tehát én valahogy úgy állok ehhez, hogy kell egy érdekes vizuális élmény, amitől jól esik ránézni. Vagy azért, mert drámai, vagy azért, mert meghökkentő, vagy azért, mert nem tudom, mi van rajta, de szép, vagy a színeknek a játéka. Tehát valami, ami felkelti mindenfajta információ nélkül az érdeklődésemet. És ha ez megtörtént, akkor utána legalább elolvasom a képkarrirást. Fölkelti az érdeklődésemet, hogy ez nagyon érdekes dolog, és esetleg még utána olvasok. Tehát ettől jó egy kép, hogyha kérdéseket vet fel, és megragadja az embernek a tekintetét. Tehát én most nem akarok belevenni a szakmai részbe, hogy mennyire ritka az állat, milyen technikával van elkészítve, ezt majd tegyék meg a fotós kollégáim. A laikusok számára egy vizuális élményt közvetít, itt az utcán, akkor az egy jó kép. Ha nevére akarunk asszociálni, akkor van benne egy kicsi olyan vonzulat, hogy én is vadász voltam még 20 éves korom előtt, és jártam sokat társas vadászatokra, de igazából nem is a lövés maga érdekelt, hanem a terepen való lét, és bekerülni egy közösségbe, ahol hasonló érdeklődésű emberek vannak, akik terepen szeretnének lenni, de utána az állatoknak a lelövése az már egyre kevésbé motivált, miután megtanultam a viselkedésüket, együtt nőttem fel velük, és sokkal inkább ki tudtam abban teljesedni, hogy ne a trófeát, ne a klasszikus értelemben vett trófeát vigyem haza, hanem azt, amit fényképezőgépen rögzíteni tudok, ami az állatoknak az életéből egy érdekes, elkapott pillanat. Bárhol, ahol van valami kis zöld, ott megfigyelem a rezdüléseket. Persze a következő rögtön az, hogy hogyan lehetne lefényképezni, de ez már egy okokozat következmény. Ha nincs nálam a fényképezőgép, és kint vagyok a csöndbe, és odafigyelek a hangokra például. Ugye most itt nagyon biztos valamennyire behallatszik, hogy szól a harang. Van a városnak egy ilyen 50-60 decibeles zúgása, a távoli autók, a szökőkút, ez számukra természetessé válik. Ha kimegyünk annyira a természetbe, ahol ezektől a zajoktól már mentesülünk, akkor tök furcsa is, hogy milyen csönd van. De ott sincs csönd, mert ha figyelünk a zajokra, akkor a természet kommunikál, és jeleket ad le, hogy milyen élőlények vesznek bennünket körbe.
Természet érdeklődése utáni inspiráció az minden emberben van szerintem, tehát lételemünk. Ugye a természetben éltünk több ezer éven keresztül, és hogyha ezt az adott közeg, a szülők, a nevelők nem veszik el tőlünk, hanem adnak lehetőséget közvetlen kapcsolatba kerülni az állatokkal, a természettel, most az lehet akár egy állatkert is, vagy egy kert, ahol a virágokat nevelik, de mindenféleképpen egy olyan helyszín, ahol látja a fejlődést, a csírázást, azokat a dolgokat, akkor megvan a lehetőség, hogy ebből a gyerekek már ideje korán inspirálódjanak. Ha ez nincs, mert itt növünk fel a betonon, és azt hiszük, hogy a tej az a dobozba készül, akkor később nagyon nehéz visszakanyarodni. Tehát nekem szerencsém volt, mert falun nőttem fel, és a szüleim adtak lehetőséget ebben kibontakozni, de ők erre nem játszottak rá, csak hát vittek magukkal, kint voltunk terepen, de ők tanárok, nem természetben dolgozó emberek. Egyszerűen a kirándulások alatt vették észre, hogy engem borzasztó módon érdekel a tollaknak az összegyűjtése. Ez szinte minden gyerekre elmondható, és ott lehet igazán inspirálódni, amikor kint van a vadonban az ember, és ezeket a csodákat meglátja. Hogyha kint vagyok terepen, távcsővel, témakereső úton, akkor figyelek azokra a jelenetekre, hogy mik lehetnek azok, amiket esetleg lehetne úgy rekonstruálni adott időben és helyen, hogy legyen esélyem lefotózni, illetve amikor dolgozok a számítógépen, fenn vagyok az interneten, akkor gyűjtöm az ötleteket. Sokszor belekerültem abba a helyzetbe, hogy láttam elképesztő jeleneteket, de rosszul lefényképezve. Ilyen volt például a pelikános paravánon szereplő felvételek is, hogy egyébként nem is annyira rossz képeket, de láttam a pelikánokról készült felvételeket, és láttam azt, hogy ezek a madarak nem félnek az embertől. Van egy tó Görögországban, a Kerkininek a taván, oda lehet menni egy pár méterre tőlük. És itt indult be a fogaskerék, ekkor kezdtem el gondolkozni, hogy a saját magam módszereivel, ha már ez a szituáció így adott, hogy nem kell lesezni és elrejtőzni tőlük, akkor mit tudnánk mi belőle kihozni. És így jött az ötlet. A tervek készítésének azért van jelentősége, mert lépéselőnybe tudok keveredni. Én az elején, mikor még diára fényképeztem, meg tudtam fogalmazni azt, hogy mik azok az alapvető dolgok, amiknek meg kell történniük ahhoz, hogy legalább esélyem legyen a jó kép elkészítésére. És itt nagyon egyszerű dolgokról beszélünk, a megfelelő perspektíva, a fények, a háttér, az ideális távolság, ami néha túl közel van, néha túl távol. Ezeket figyelembe véve fel tudom mérni, hogy mik azok a helyzetek, amiket érdemes tovább folytatni, és van benne perspektíva. De az én előkészítési munkám az nagyjából itt meg is reked, és a következő a legfontosabb lépés, hogy mit tesz a természet ehhez hozzá, és arra, hogyan tudok megfelelő gyorsasággal reagálni. Tehát egy hasonló egy sportolóhoz, tehát folyamatosan képezni, fejleszteni kell magamat, nyitott szemmel kell járni, észrevenni a réseket, és amikor van egy adott szituáció, ami megismételhetetlen, az az igazán jó, hogyha ott hely tudok állni, a megfelelő felszerelés van nálam, és abból a helyzetből ki tudom hozni a maximumot, amit akármi, ha megfeszülök, akkor se tudok még egyszer rekonstruálni. Akkor történhet az a jelenet, ami technikailag tökéletesen ábrázolható, és még mellette megismételhetetlen is.
próbálom ezt nem nagyon megerőszakolni, és minden áron azt elkapni, amit én akartam, hanem én szituációkat hozok létre a természetbe, és várom azt, hogy ezt a természet benépesítse, és ott történjen valami jelenet, amire én előtte nem is gondoltam, mert annyira különleges, hogy ezt azt mondanák, hogy hát ilyet úgyse lehet megcsinálni. És ettől jó az egész. Hogyha kint vagyok a terepen egy olyan helyzetben, ahol van lehetőségem jó képet készíteni, nehogy Isten még állatok is oda jönnek elém, akkor van meg egyáltalán az esélyem a véletlenre, a szerencsére. És ezeket akkor tudom igazán jól kihasználni, hogyha olyan helyeken ülök, amik kényelmes, nem fázok, nem éhezek, nem kapok hőgutát, mert akkor minden idegszállammal arra tudok összpontosítani, hogy ezeket a jeleneteket dokumentáljam. Ezért hozom én létre a különleges leseket, mert a kényelem az nem azért fontos dolog, mint hogyha nem tudnék egyébként kimenni egy fűtés nélküli lesbe, hanem azért fontos, mert amikor én ott bennülök 12-16 órát, akkor én arra akarok fókuszálni, ami a fő témám, és nem azzal foglalkozni, hogy mozgassam a lábamat, hogy ne halljanak el a lábujjaim. Új területeket feltérképezni, ott járni, ahol még senki se járt, az mindig izgalmas volt az ember számára. A felfedezők ezért keltek hajóra, és ezért mentek be az ismeretlenbe. De most itt ekkora kockázatról nyilván nincsen szó, de érdemes vállalni azt a kockázatot, hogy az ember tudja, hogy mit csinál, és van realitás annak, hogy új földi részeket fedez fel, akkor érdemes elindulni. Hogyha esélytelen, vagy úgy érzi egyáltalán, hogy reménytelen, akkor az inspiráció is elveszett. Illetve hát a belefektetett munka az nem egyenesen arányos a képek elkészült képek minőségével. Ez nem úgy van, hogy minél többet dolgozunk, minél többet várunk, majd egyre jobb lesz. A kettő együtt. Tehát a tervezés, az újszerűségre való törekvés és a kitartásnak az összjátéka okozza azt, hogy újszerű dolgok kerülhetnek ki abból a fényképezőgépből. Tehát mások tapasztalataira építkezve, illetve a saját élményeket használva fogalmazódik meg egy-egy téma, mint a képeket, ezeket is szépen katalogizálom a számítógépen, és amikor olyan ráérős időm van, akkor előveszem, gondolkozok rajta. Például a tegnap esti előadás után is még szántunk arra egy kis időt, hogy előtte a Csákán Laci barátommal kinéztünk egy területet, ahol egyedülálló tölgyfák vannak egy legelőn, és esetenként több száz éves, nagy törzsátmérőjű, gyönyörű fák vannak nyílt környezetben. Tehát ugye ez úgy tájfotós szempontból érdekes lehet, de számomra egy picit snasz, mert ott még hiányzanak a megfelelő fények, a páratartalom, a köd, ezt meghagyom a tájfotósoknak, én szeretném valamilyen módon állatokkal összekombinálni. És mivel itt Székelyföldön a medve az egy eléggé adott téma, próbálom összekombinálni majd az öreg tölgyfát a medvével, mindezt éjszaka lefényképezve, esetleg csillagokkal, tehát ez egy terv. Jelen pillanatban került az asztalra egy terv, csináltam ilyen modellfotókat, tehát mi Lacival kimentünk, négy kezelbe ereszkedtünk, lefotóztuk saját magunkat, hogy milyen lenne, hogy ott lenne a medve, és most ezt hazaviszem, kelek, fekszek vele,
és hogyha úgy hozza majd az élet, hogy pont van egy ideális időszak, a fán nincsenek rajta a levelek, és még a medvék is járnak, akkor majd egyszer beleugrok. Az a jó, hogyha ilyen témából van több 10, és amikor a körülmények úgy hozzák, és a téma megkívánja, akkor rögtön kell ugrani. Ez a dolog, ami miatt én nem szeretek fix időpontokat betenni az életembe, mert elveszti az improvizálásnak a lehetőségét. Tehát nagyon erős kompromisszum volt ez a kiállítás, meg az ezt megelőző turné, mert itt ugye megnyitó, előadás, építkezés, bontás, úgyhogy én hoztam egy ilyen kompromisszumot még 19-ben, hogy most tartok egy idézőjelben egy pici szünetet, és most azért lesz a főszerep, hogy ezeket a képeket bemutassuk. Közben házat építettem meg, foglalkoztam egyéb környezetvédelmi projektekkel, de idén újra elkezdtem fényképezni. Hát nagyon sokan megkeresnek, hogy szervezzünk ezt meg azt, és én nagyon szeretném is ezeket megcsinálni. Előadásokat is imádom megtartani, itt is külön egy élmény, itt felvonulni, összerakni az egész körítés, ami vele van, de a fix időpont, na azzal van a probléma, és emiatt általában nem tudok vállalni semmit, mert akkor az improvizálásnak a lehetőségétől esek el. Nagyon sokszor megtörtént már az, hogy csak az időmnek a felébe, egynegyedébe voltak ilyen programok, de persze azok mindig pont akkor, amikor éppen a témára ugrani kellene, úgyhogy a természetfotósnak egy idő után meg kell tanulni nemet mondani, hogyha igazán ki akar teljesedni egy témába, mert nagy részét a természet irányítja, hogy nekem mikor kell ott lennem. Sokat tanultam, én is sokat tanultunk mondjuk az én fotós környezetem Bencétől, hiszen ez a lesekkel való fotózás, ez egy külön történet. Persze mi is építjük a magunk leseit, messze nem olyan komfortosak, de arra a célra nekünk tökéletesen alkalmasak, hogy az általunk elképzelt fotókat valamilyen módon tudjuk megvalósítani. Én nekem persze mindenkinek más a les története, tehát van akinek a kényelem a fontos, nekem pedig az a fontos, hogy ha már kint vagyok, és akkor ott lehetek 2-3 órát, akkor nekem, én úgy jöttem rá egyébként, így a leskelődés közben jöttem rá erre a dologra, hogy akkor nekem annyi minden eszembe tud jutni, hogy a végén már nem is várom, hogy most jöjjön valami, meg hogy fotó is legyen belőle, mert ott el vagyok a gondolataimmal, egyik fotóról még eszembe jutnak mindenféle zenék, az ember hallgatja a természetet, tehát az egy olyan fajta más típusú életet jelent a lesben való üldögélés, ami gondolom, hogy az emberből ilyen nagyon ősi dolgokat vesz elő, amikre az ember a napi rohanásban nem tud figyelni, mert nincs is rá alkalma. Ezért nekem különösen nagy élmény az ilyen lesből történő fotózás. Remélem, hogy sok projektünk lesz együtt még Bencével, de hát továbbra is azt gondolom, hogy a legfontosabb az, hogy elkezdjünk együtt olyan projektekben gondolkozni, aminek eredményeképpen Székelyföld tényleg egy olyan életminőséget kínálhat a természeti értékein keresztül, amivel bárkivel felveheti a versenyt a világon. Én úgy gondoltam az elején, hogy ez egy néhány kiáltás alatt le fog amortizálódni, és vagy újra fogjuk építeni, vagy annyi volt. Meglepődve tapasztaltuk, hogy most már 1.200.000 látogató fölött járunk összesen 12 helyszínen. Egyszer volt graffiti, amit utána letakarítottunk, tehát ez az igazi elismerés. A másik elismerés az, amikor inspirálhatok, mondhatnám, hogy fiatalokat, de kortól függetlenül embereket, hogy figyeljenek oda arra, hogy milyen természeti értékeik vannak a lakóhelyük környezetében. Mert a fotóimmal egyre inkább erre szeretném őket inspirálni. Amikor látják, hogy egzotikus fotók mellett, Afrikában, Kosztarikában készült fotók mellett a saját kertemben, fecskéről,
rovarokról, denevérekről, madarakról készült felvétel, az fel tudja venni a versenyt olyan képekkel is, amik számunkra egzotikus helyen készültek. És az egy nagyon nagy elismerés, amikor valaki ezt a munkát követi, és nem csak önös érdekből alakítja a környezetét úgy, hogy tudjon fényképezni, hanem élőhelyeket hoz létre, odukat tesz ki, itat, etet, ami nem biztos, hogy az ökoszisztémához olyan nagyon komolyan hozzájárul, viszont egy fontos lépcsője annak, egy fontos téglája, hogy közelebb hozza az érdeklődőt a természethez. És amikor ez megtörtént, akkor tud benne elmélyülni igazán etológiailag, hogy micsoda csodálatos környezet van körülöttünk, és mennyire keveset tudunk róla. És minél több embert tudok erre inspirálni, annál jobb eredményeket tudunk elérni azon a téren, hogy el tudjuk magunkat helyezni, hogy hol is állunk a táplálékláncban, és milyen része vagyunk a természetnek, mert ha minél többen gondolják úgy, hogy mi csak egy kis szelete vagyunk, és mi együttműködésben kell, hogy éljünk ezzel az ökoszisztémával, akkor az aztán a legnagyobb elismerés. Próbáltam mindent irányítani, és megmondani majd én, hogy mit csináljon a természet. És ahogy haladunk előre, ezt egyre óvatosabban kezelem. Tehát egy projekt az már nem is fényképezőgéppel indul neki, hanem élőhely létrehozással. Például mezőgazdasági területeket vásárolok, azokat visszagyepesítem, visszabokrosítom, megnézem, hogy milyen lehetett, mielőtt az ember megjelent, ökoszisztémai rendszereket alakítunk ki, de ezek csak pici rásegítések. Tehát amikor már nem jön a John Deere és nem forgat be minden évben mélyszántással egy területet, hanem a természet vissza tud települni, és erre még egy picit rá lehet segíteni egyéb dolgokkal is, akkor a természet megajándékoz azzal, hogy azzal a szépséggel, azzal az atmoszférával, ami ott kialakulhat. Később utána a fotózásba is el lehet mélyülni ugyanazon a területen, de nálam egy fotóprojekt az éveken keresztül történik, és éveket átívelve hoz aztán valami gyümölcsöt, de az is lehet, hogy nem. Tehát voltak már olyan tevékenység is, aminél megmaradt ez a természetvédelmi része, fotó szinte egy sem készült. Azért nagyon jó ez a szakma, mert nincs életkorhoz kötve, nincs nemhez kötve, nincs nemzetiséghez kötve, bárki bármikor végezheti, és nincs egy teljesítési kényszer. Tehát a végén a gépből nem jön ki az a díjnyertes felvétel, akkor is az oda vezető út annyira izgalmas, hogy nincsenek olyan holtidők, amikor csak azért dolgozunk, hogy majd a végén milyen jó lesz, hogy elérjük azt a célt, hanem az oda vezető út is ez borzasztóan izgalmas. Hogyha valaki alázatosan végez egy szakmát, bármilyen érdeklődési ágat, és ezt komolyan végzi, tehát széleskörű látószög, nagy látószögű objektívet tesz fel, és
és nem csak azt a mainstreamet veszi figyelembe, hogy hogyan lehet vele pénzt keresni, hanem hogy ez mit szól a közösség, hogyan lehet ezt fenntartható módon végezni, hogyan lehet benne folyamatosan fejlődni, még azok az akadályok, amikben mások beleütköztek, akkor legyen az sportról szó, környezetvédelemről, építészetről, hogyha ilyen gondolkodásban indul el egy ember, és ki tud benne teljesedni, akkor bármiből meg lehet élni. Tehát nem kell valakinek bankárnak lennie, vagy ügyvédnek, vagy orvosnak, vagy egy olyan nívósabb szakmának, amivel tudjuk, hogy meg lehet élni, hanem sokkal inkább ez a szemlélet a fontos, és onnantól kezdve mindegy, hogy mivel foglalkozik. Ugyanis, hogyha az embernek a hobbija a munkája, akkor nem kell kivenni a szabadságot, és nincsen munkaideje. És pontosan akkor lehet dolgozni, amikor a körülmények megkívánják. Ez lehet hétfőtől vasárnap éjszakáig, hiszen szereti végezni, vagy ha nem olyanok a körülmények, akkor meg éppen lehet tartani egy komolyabb szünetet. Ha az ember saját maga ura ebbe, és a hobbija a munkája, akkor összemosódnak ezek a határok is. Nem kap olyan fontosságot a hétvége, nem is lesz igazán szabadság, mert hát az egész élet egy szabadság.